Munkagépek zaja mellett kordonok szomszédságában a megszokottnál jóval lassabban haladhat, akinek a Kállói út és a Tünde utca találkozásánál vezet útja. Ezt a csomópontot is annak a projektnek a keretében korszerűsítik, amely a közlekedés biztonság javítását célozza Nyíregyházán. Az elmúlt években már több gyalogos és kerékpáros barátfejlesztés megvalósult ugyanebben a programban, összesen majdnem 8 kilométert érintve. Gyalog és kerékpárutakat, illetve biciklis nyomvonalakat jelöltek ki a város 15 utcájában. A forgalmas kereszteződésre néhány hete került a sor. Egy régi terve volt a városvezetésnek, több baleset is történt ebben a csomópontban, ezért határoztuk el, hogy pályázatot nyújtunk be rá, és szerencsére meg is nyertük ezt a támogatást, ami egyébként közel 520 millió forintot jelent a körforgalom esetében. A csomópontban nem csak az autósok közlekedhetnek hamarosan, nagyobb biztonságban. Megvalósul a körforgalom építésen kívül gyalogos és kerékpáros átvezetés is, minden ágon létesül zebra is. Az akadálymentesítést figyelembe vesszük. Jelenleg közel 40%-os a teljesítésnek a mértéke. A körpálya egy részét már aszfaltozták, jelenleg a járda előkészítése zajlik. A munkák miatt egy meglévő buszöblöt is áthelyeznek, és új közvilágítási hálózatot is kiépítenek a csomópont környékén. Az elmúlt napokban egyébként forgalmi rendváltozás lépett életbe a helyszínen, amelyre még néhány hétig számíthatnak is a közlekedők. A beruházás augusztus végéig befejeződik, így az iskolakezdés miatti nagyobb forgalmat várhatóan már nem fogja akadályozni az építkezés.